Kezdeném a hátizsákkal, Forplus 50. Szerintem egy nagyon jó kis hátizsák. Most vagy 1,4 vagy 1,6 kg, nem teljesen emlékszem. De teljesen jó. Állítható torzó mérettel. Fölle lehet ebbe a kis tépőzárral állítgatni. Több állásba is lehet rakni. Normálisan ki van párnázva. Annyi, hogy sose értettem, hogy ezt miért lehet így ezt a zsebet föltépőzárazni, de gondolom azért, hogyha szűk helyen kell férni, meg még van rajta csak egy. De majd akarok egy kis táskát, az tök jó lenne. Normális, szép vastag műanyagból van a csatja, kis gumikkal van ellátva, hogy ne lifegjen össze-vissza a cuccos. Ebbe a zsebbe szoktam ilyen energiazselét, ilyeneket rakni, meg a svájci bicska nyilván. Tetejére újabb dekatlonos, rakás dekatlonos cucc lesz benne. Kis ülőpárna. Nagyon hasznos tud lenni, és azt hiszem 60 vagy 80 g. Ez nagyon kiszolgálja az árát, tök kényelmesen lehet leülni a fán, meg vizes időben is szárazon tartja mindenünket. Felső zsebbe ide szoktam az ilyen pénztárcát, kulcsot, egyéb ilyen cuccokat rakni, telefon ugye a zsebemben van. Most ebben jelen pillanatban egy tépőzár van, meg egy pádalap kötegelő. Soha nem használtam még, de a kis ujja miatt viszem, mert akár bármire is jó lehet még. Külsejére ugye a táska képes arra, hogy normálisan eltároljuk rajta a túrabotot, gyakorlatilag nem jön szét, nem esik le róla. Szerintem teljesen korrektül rá lehet rögzíteni. Dekatlonos sétabot, sétapálca, állítható méretű kis szíja, habszivacs fogórésszel. Volt kétfajta, az a klipszes meg ez a csatos, de azt néztem, hogy 1000 forint plusz volt ez a csatos, inkább ezt választottam. Még egyszer se teszteltem, hogy a nyár végén vettem a túrák lezajlása után. Hát hegynél azért sokszor jött volna jó, mert mindig valami botokat szereztem magamnak. Külső felében még van egy kézfertőtlenítő. Ja, igen. Itt a táskán abban nem vagyok elégedett, hogy ezeknél az oldalsó zsebeknél itt nem teljesen jó a méret, mert lehetne egy kicsit lazább ez a hálós rész, hogy legalább egy vizes palackot be lehessen rakni. Oké, értem, hogy itt van mind a két oldalt egy cipzáros nagyobb rész, de az kényelmesebb lenne. Szúnyogriasztó. Ezt az izmosat találtam. Dítható anyagú, 20%. Jó bevált. Nem ették a fejemet a bogarak. Az elég idegesítő tud lenni, hogyha állandóan ott rajzanak. Ezen az oldalt vizes kulacs van. Egy egyszerű kis, gyakorlatilag biciklizéshez nagyon puha anyagú, ilyen szájba nyomós, hogy úgy lehet belőle inni, hogyha ezt felhúzod, és akkor így ki lehet spriccelni belőle a gyakorlatba. Kifejezetten praktikus, mert egy kézzel nyitható, iható. Viszont ide visszarakni, meg kivenni, az nem föltétlenül kényelmes. Na jó, de hát ez van. Másik oldalt, ez a túlos rész. Van benne egy kis elsősegélycsomag, egy szerszámos, egy étkészlet. Késem ugye az van, és ez egy másik műanyag evőeszköznek a tokja. De azért szeretem őket így elszeparálni. Volt, hogy csak nylonba raktam, aztán kiszúrta a villa. Érdemesebb valami keményebb műanyagban, ugye ez is nagyon egy könnyű cucc. Hát ezt egy kézzel nehéz lesz kinyitni. Egy pillanat kinyitom. Ezt a kis kemény tokot szeretem, ez egy külső vinyóhoz volt. Tadám!
Gombelemek a fejlápához, amit majd később veszek ki, szemüvegtörlő, iránytű, füldugó, ez hasznos cucc tud lenni, főleg, hogyha félünk még az erdőbe, az úgyis elmúlik. Pillanatragasztó, kis dugipénz, öngyújtó gyufa, van benne még egy matracjavító kis foltok, egy fél fogkefe, tartaléköngyújtó és ilyen kis nejlontasakok, ha valami jószágot, vagy valamit összeszednék onnan. Hát, nehézkes kibontás. Elsősegélycsomagba WC papír, de azért szokott zsepi nálam lenni. Ja igen, azok itt vannak, azt még nem raktam bele a csomiba. Főpiszkáló, szikepenge, víztisztító kapszula, sebtapaszok hada. Ez a fújós kis fertőtlenítő, ez tök jó bevált, mert nem is nehéz, nem is drága, viszont legalább nem büdös. Mérhetetlen zsebkendő és szappan. Egy-két vitamin, fájdalomcsillapító, egyszerű kis szett, viszonylag a könnyű súlyra mentem, de eddig mindenre jó volt. Na, a külsejét azt így kinyomtuk, ugye ez is tetszik a táska, hogy sok minden bele lehet rakni, bár mondjuk itt a víztárolás az nem annyira oké. Még talán amikor ide az elejére akaszgattam föl, bár úgy éreztem, hogy így az állandó lifegéstől húzta a vállam. Na, mondjuk a táskát. Na hát igen, elég ételi van sztáfolva. Tesco esőkabát, hát ez pont arra jó, hogy a menedékbe a fák alatt ne ázzunk meg, full nylon, full olyan vékony, mint az állat. Nagyon könnyű, hát ugye eddig nyári túrán voltam, és nem igazán esett az eső, egyszer volt, de ott a tök jó hasznát vettem. Ez ilyen belebújós, olyan, mint egy poncsó. Azt hiszem valami 1005 volt, annyit megért. Kis dry bag, amiben az elektromos cuccok vannak. Ezek hasznosak, hogy föl lehet őket tekerni. Van rajta egy ilyen kis akasztó, egész jó minőségűnek éreztem, volt egy 3000 forint a 3 darab 3 méretű. Ebbe ugye van egy matrac kis fújó cuccocska, ami egy lámpaként is üzemel, és teljesen jó fényt ad, ugye, hogy ne csak halott súlyt vigyünk, hanem legalább föl lehessen akasztani a sátor tetejébe, és valami értelme is legyen. Aha. Van rajta egy kis biléta, és nyilván a kis átalakító, mi a matrachoz van. Van nálam még egy, jó, azt ide ki is borítom, USB-C, micro USB kábel, bár nincs micro USB-n, de akár még lehet, inkább mind a kettőt elrakom, mert van vagy 10-15 gram az egész. Sima legegyszerűbb dekatlanos fejlámpa. Kis súlya miatt választottam, majd egy Nightcore be akarok újítani, csak az drága. Látszik is itt a gíren, hogy nagyban a budget és a súly, az próbáltam kiegyensúlyozgatni. Hasznos legyen, mindenre jó legyen. Nem volt vele probléma. Van benne egy csodás Intenzo hulladék powerbank. Jó nehéz, itt is kéne ugye méltán népszerű Nightcore cucca kis súlya miatt. Hát azért ebben föl lehet töltögetni a telefont legalább egy 3-4-szer. Kicsit olyan nem volt jó a felülete, úgyhogy TP-zárakkal tele raktam így, mert olyan kellemesebb befogása. Ugye TP-zár is jól jöhet, hogyha rögzíteni kell valamit. Súlya ellenyésző. Nézzük tovább. Hát vegyünk ki valami nagyot, itt a sátor. Hikepeak Siskin Pro 2.0. Nem tudom, sokan írnak róla a rosszat, hogy nem eléggé vízálló. Kondenzáció, mert ugye egyrétegű. De én szeretem, 1,7 kg, viszonylag kompakt mérete van, könnyen, gyorsan fel lehet állítani. Egy ilyen zöldes-piros színe van. Teljesen elégedett vagyok vele. Helybe tök jó, rengeteg hely van vele, ugye 2 személyes.
És viszonylag olcsón vettem, a 35 környékén. Gázpalackocska kisebb méretben, ugye egy törlőkendő, egy mikroszálas, hát nem feltétlenül törölközni, de hogyha valamit le kell törölni, akkor hasznos lehet. Ruhásszsák, ezt majd később. Kajálság. Hát ez most nincs tele, csak totál az összeselek vannak, csak ugye ezt a gázfőzővel együtt van értelme megmutatni. Mi a maga a főzőszett. Nem szoktam túlzásból vinni főzőcskét. Első túrára elmentünk az Alföldön, ott a serpenyőtől kezdve minden volt. A nagy húsokkal 40 fokba, de hát kiderült gyorsan, hogy ennek nagyon sok értelme van. Hát ez ilyen harmadik tartaléköngyújtó. Nyilván van ám gyufa is, de tizet ezt azért tudni kell gyújtani. Ez szép nagy Snickers, kalóriabomba, pekándiós snack. Hát ezt nem is tudom mióta hordozom. Nem volt rá szükség, de ez is teli van kalóriával. Súly per kalóriával, erre szerintem kiváló. Biotekkes csokika. Nem tudom, ezt sokan utálják, de én szeretem. Ez a szintetik cucc, ami rajta van a tetején, az tök jó. Joghurtos. Energiazselé. Na hát ez totál MPVP volt, ez a generic decathlon-os ez is. Ebből vettem egy nagyobb pakkot, de ez olyan jó kis boostot tud adni, amikor megyünk fölfelé a hegyre. Nem túl édes, van benne egy kis só is, szerintem pont jó ki van egyensúlyozva. Ebbe az áfonyás nagyon finom. Több szokott nálam lenni, és ugye ezt szoktam a kis zsebbe pakolni a táskán, ahol a bicska volt. Csak előkapom, azt már lehet is falatozni. All time favorite, kis gombalemes. Ezt a pilisbe az egyik sátrazáskor próbáltam ki, és úristen, nagyon jó volt a forró leves este. Ez tök jó kis cucc, nagyon. Amúgy meglepően jó súly per kalória aránya. Szerintem itt nem lehet azért normálisan látni, de nem tudom, mit raknak bele, de jó zsíros lehet. Alubögre. Ugye ebbe szoktam a leveskémet, az zacskós leves tésztát melegíteni. Meg a kis ingyen étcsokik. Ez, hogyha sok cukrostól hasmenése lenne az embernek, akkor tök jó tud segíteni. A kávéhoz kaptam ingyen mindig. Inkább elraktam a túrázáshoz, aztán van belőle egy pár. És ugye a standard BRS 3000-es titánium égő. Ebbe is elégedett vagyok. Igazság szerint, amivel nem voltam elégedett, azokat mindet lecserélgettem. Egy viszonylag kialakult gír. Na hát súlyba verhetetlen, stabilitásban már annál jobban. Szépen melegít, gyorsan forralja a vizet. Nyilván egy 4-szer akkora súlyú égővel azért sokkal gyorsabban lehetne vizet forralni, de hát itt kompromisszumot kell kötni. De ilyen kis kávéhoz, Nescaféhoz, ami szokott benne lenni, de most nincs, meg leveskéhez kiváló. Jó, főzős részleg megvolt. Szoktam még Insaltissime konzervet rakni, egész jó súly per kalória aránya van. Konspickiflivel szoktam a reggelt indítani, az is viszonylag jó, azért kell valami kenyeres cucc, szalámit, egyéb ilyeneket szoktam vinni. Zulu akciós volt az egyik oldalon, gyakorlatilag egy egész jó szigetelő, azt hiszem valami 2,valahányos értékkel van. 7,5 centi széles, nem, az a 9-es, bocsánat. Ezekre mindig rosszul emlékszek, mert annyi mindent megnéztem, és annyi 100 terméket átbújtam, hogy megkeverem őket. Elég hosszú, viszont az 58 centi szélesség miatt vettem. Ugye van itt egy másik jószág, régebbi gírből, ez Decathlonos MT szériás, ami MT500R. Ez sokkal izmosabb, sokkal jobban szigetelme, azt hiszem 3,8, 3,3-as air value-ja van.
és csak 670 g, viszont ez csak 52 cm széles. Na hát itt az éreztem, hogy a kezem leesik oldalra, viszonylag kényelmetlen volt, ott egy ilyen pulóvert le kellett magam mellé rakni, hogy a kezem ne fázzon a hideg földön. Mondjuk ez tök jó volt, mert előtte csak a sima föltekerhető polifómot használtam, az meg ég és föld különbség, ez meg az között. Szóval Zulu, annyi különbség van még köztük, hogy ez így haránt van bordázva, a másik meg, mint ahogy a képen is, az hosszában van. Ebben nem éreztem annyira, hogy most itt oldalra le akarok csúszni. Nagyon kényelmes volt a vastagsága miatt. Úgyhogy ez ajánlott kategória, azt hiszem valami 14 vagy 15 környéke volt. Ez kifejezetten oké. Szokásos elnyűhetetlen vizes palack. Néha, hogy megnyomorgatom, hogy jobban beleférjen a táskába, de majd látjátok mélyemmel, és a téli hálózsák van, szinte már csak az maradt hátra. Ja igen, dekáspárna. Ugye ennek a külsején van egy ilyen kis szivacs, viszonylag könnyű is, 132 g. Nem olyan érzés, mint hogyha egy lufi lenne. Lehet azt is, hogy félig van fölfújva, olyan, mint hogyha egy ilyen lájtosabb szivacspárnál aludnál, ez kifejezetten kényelmes tud lenni. Ez egy óriási upgrade volt, megint csak itt a régebbi generic fölfújható lufi párna. Hát ezt is úgy jó, hogyha fél és háromnegyed között van felfújva, már amúgy nagyon lufi érzés. De 100-szor jobb, mint hogyha nincsen. Hogy azt a 2000 vagy 2500 forintot szinte bőven megérte. Na nézzük. Ja igen, a táskának itt az első cipzert mutatnám, hogy itt föl lehet patentolni, ugye, hogy nehogy lecsúszson itt a súly miatt. És most erőszakosan lepatentolom. És ugye az egész táska telibe lecipzározható. Az oldala, és itt az elején is. Mondjuk ezt fel kell áldozni, hogy nincs egy alsó kompartment. Viszont így az egész elejét hátrafektetve ki lehet nyitni. Ami tök jó. Van benne még egy hátsó zseb, meg egy rész a bladőrnek, hogyha esetleg ilyen vizes, csöves cuccot vennénk. De még lehet egy-két nehezebb cuccot, volt, hogy ide raktam a powerbankot, hogy közelebb legyen hozzám a súlypont. Nem olyan rossz. De meg van egy ilyen kis lifegő, amit ide lehet csatolni ide az elejéhez, hogyha a normál méretű nyári hálózsák van benne. Viszonylag jó el tudja szakarálni a dolgokat, hogy ad neki egy ilyen kis talpat. Hát a zsák az körülbelül ennyi, meg van egy, ezt látjátok a méretből, hogy egy izmosabb Zulu matrac. -3-as komforttal, 10-es limittel. Egy ilyen zöld, ilyen katonai színe van. Hát igen, az ott csúnya. Viszont 185 cm, kipróbáltam, viszonylag kényelmes volt. Aztán meg pusztultam kifelé belőle, mert olyan rohadt meleg volt, mint az állat itt a szobába. Hát ez még tesztre szorul. Úgyhogy nagyjából ennyi. Hát mutatok majd róla éles dolgokat, nem akarom őket kiszedegetni a tatyóból, mert elég nehézkes visszarakni. Majd következik róla egy live vagy egy bontás. Körülbelül ez lenne a szett. Köszi a figyelmet, sziasztok!